abbronzate tutte chiazze, pelle rosse un po' paonazze, son le ragazze che prendono il sol. Ami a legfontosabb, amit tudni kell rólam, hogy VAP feleség vagyok, VAP anya és VAP színésznő, bár ez utóbbi nem biztos, hogy forszíroznom kellene. Mit kell még rólam tudni? Nagyon szeretek sárral építkezni, most éppen ezt gyakorlom és tanulom. Amikor 5 éves voltam, azt mondtam, hogy ha nagy leszek, vagy virágokat fogok termeszteni, vagy a színpadon fogok énekelni. Most így, 30, akárhány évesen, azt hiszem boldog lehetek. Van egy gyönyörű virágos kertem, és a VAP által már többször is énekelhettem színpadon. Éljen a VAP! Sárközi Nagy Ilonának hívnak, 33 éves vagyok. 6 éve vagyok Sárközi, előtte Nagy Ilona voltam. A VAP életműdíj jelölést saját erőmből, saját teljesítményem alapján értem el. Úgyhogy számomra egyértelmű, hogy a 4 közül is én leszek az első. Én vagyok a legalkalmasabb. Azért, mert ott voltam a kezdetek kezdetén, és ott leszek a végén is. Minden évben készülök egy-egy saját produkcióval, és ez az életem. Szeretem. Szeretem a VAP-ot. Szeretlek titeket. Aki rám szavaz, az benne lesz a következő klippemben. Bár titkos a szavazás, de miért beszélek fölöslegesen? Nem akarok beszélni. Szavazzatok rám! Azért vagyok én a legalkalmasabb rá, mert annyira nem szeretném, hogy ember nem szeretett volna még ennyire semmit nem megkapni. Jó? VAP szempontból VAP szerető lettem, VAP barátnő, VAP feleség és VAP anya. Ja, és VAP színésznő. Na mindegy, ez korábban kellett volna mondani. Életem legfontosabb állomásai anyám méhe, bocsánat, apám heréje, anyám betefészke, anyám méhe, Budapesten kölyökidő, aztán a Vasutcában a Színművészeti Egyetem, és végül az, hogy a VAP bárhol, ahol forgattunk a VAP-pal, az. Főbb állomások? Nem jut eszembe egy sem. A életem legfontosabb állomásai, az egyik, amikor láttam a fürdőszobánkban a halott krokodilunkat, az nagyon rossz volt, és meghatározó. És végül is szültem egy gyereket. Ha életem legnagyobb orgazmusa állat lenne, valószínűleg egy pók lenne. Egy spriccelő bálna lennék. Hogy milyen állat lenne a legnagyobb orgazmusom? Szökellő szarvas a Barcelonitán. Életem legfontosabb orgazmusa állat lenne, akkor az egy Nautilus lenne, ami a dinoszauruszok korában élő kibebaszottul nagy polipszerű tintahalra hajazó valami. Ébrende la luna.
Filopéniszek földjén, talán ez volt a cím, nem emlékszem pontosan, ebben voltam a legeslegrosszabb. Szerintem ez a kérdés senkit nem érdekel, de azért válaszolok rá. Életem eddigi legrosszabb teljesítménye az közvetlenül a főiskola után volt, a Csongor és Tünde alakításában. A közel 10 éves Pókmen című VAP produkcióban, ahol a Viktor név hallatán dűrohamot kaptam, azért nagyszerű, mert még ma is aktuális. Viktor! Viktor! Az eddigi életem során minden, de tényleg minden produkcióban nagyon-nagyon-nagyon rosszul. És ezt szeretném továbbra is megtartani, ezt a jó szokásomat. Hát így. Tintarel!